Sziasztok! Ez itt a Team Sportaholic, és ebben a videóban itt van velünk Kis Virág. Sziasztok! Profi bikini fitness versenyző és nem mellesleg világbajnok. Az ő segítségével és közreműködésével fogjuk elkészíteni az egyik, talán mondhatjuk, hogy kedvenc főételét. Így van, igen. Egészséges főételét, ez fontos kihangsúlyozni, illetve közben beszélgetni fogunk Virágnak az életéről, annak egyes mozzanatairól, és ahogy a címből is láthatjátok, megpróbálunk olyan kérdésekre fókuszálni, amelyekről talán még nem hallhattatok korábban, talán néhány ilyen kis titok és titkos információ, tény, adat is a múltjából, igen, napvilágra kerül, úgyhogy tartsatok velünk, és jó szórakozást a videóhoz! Akkor kezdhetjük! I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Team Sportaholic. Hoztam nektek friss tésztát, egy kis köripor fűszerkeveréket, kétféle főzőtejszint, az egyik alternatív, a másik pedig laktózmentes, majd elmondom, hogy mit miért hoztam, zöldségeket, cukkini, gomba, újhagyma és egy nagyon kevés paradicsom, valamint csirkemell. És hogy ebből mi fog készülni, ez egy köris, csirkemelles friss tészta lesz. Amikor megérkeztem, megkérdeztem a fiúktól, hogy van-e nekik vízforralójuk. Hát nincs. Mert hogy a legegyszerűbb elkészíteni egyébként úgy, hogy a vízforralóba felforraljátok a vizet, és akkor kivesztek egy ilyen kis téglalapot, az kb. Egy adagnyi rizstészta, beleteszitek egy nagyobb leveses táv vagy műzlistába, leöntitek forró vízzel, lefeditek, és az úgy szépen megszívja magát, és kész, akkor ezzel is készült. Osszod ki a feladatot, mondom, az fog történni, akkor... hogy mondjuk te vágod majd nekem a csirkemellát. Lehet kockára, csíkokra, teljesen mindegy, csak okay. Ne olyan nagyobb darabok legyenek. Én csinálom majd mondjuk a hagymát, meg a gombát. Én meg nézem. Te pedig nézed és kérdezted közben. Forrad a vizet. Teljesen. Igen. Nyilvánvalóan te se voltál mindig. Milyen jól áll a kezed, bazd. Köszönöm. Bizonyára te se voltál mindig így fitness megszállott, és vannak esetleg ilyen kis sötét voltak az életedben régen, amikor duci voltál, vagy nem voltál annyira sportos, vagy mi volt ez az áttörés, amikor te azt mondtad, hogy na jó, ezt én életvitelszemet szeretném csinálni, vagy üzni. Rengeteg ilyen kérdést kapok egyébként, hogy osszak meg magamról előtte-utána képeket, és hát nem akarok senkit elszomorítani azzal a ténnyel, hogy nekem sajnos ilyen nincsen. Genetika. Nem is a genetika miatt, nem. Nagyon egyszerű ok miatt, hogy nem szoktam ezzel kezdeni, de ha már ez a kérdés, akkor muszáj azzal indítanom, hogy én valóban az vagyok, aki gyerekkora óta sportol. Tehát én már óvis koromban is óvi balettre jártam, utána elvittek a szüleim az atlétika klubba, voltam a Békés Csabai olimpiai műhelybe, a torna klubba, ott gyerekfitnesseztem, én közben hip-hopoztam, meg showtáncoltam, meg mindenfélét csináltam, tehát lényegében gyerekként kerestem ugye azt a sportágat, ami hozzám nagyon-nagyon közel áll. Az iskola után, az első után mindig valamilyen edzésre vezetett, úgyhogy én nem adtam fel az álmomat, hogy nagyon szerettem volna nyerni egy kupát. Közben meg is válaszoltad akkor a következő kérdés, mivel, hogy hova valósi vagy? Én vidéki vagyok, Békés Csabai, ott nőttem fel, de nem ott születtem, hanem Cegléden, mert a nagyszüleim nagykörösiek, és anyukám még akkor még ott éltek, amikor anyukám terhes volt, és akkor ezért születtem Cegléden, majd utána egy éves koromban leköltöztünk Békés Csabára, én ott nőttem fel, és egészen 19 éves koromig én ott voltam. Azt is sokan nem tudják rólad, vagy én szerintem én is most tudtam meg nemrég, hogy te is ugye jogot tanultál, és igen, jogi végzettséggel rendelkezel, ráadásul ugyanazon a nemes egyetemen. Ez hogyan működött egymás mellett a jogi suri? Hát az egy második diplomám egyébként, mert nekem az első diplomám az egy Political Science International Studies, tehát politológia, amit a McDaniel College budapesti kampuszán végeztem el. Különböző képzések közül lehetett választani, és azért választottam ezt a kihelyezett kampuszt itt Budapesten, mert terve volt, hogy szerettem volna kimenni az amerikai kampuszba, ami Westminsterbe volt, Marylandbe, és ott szerettem volna befejezni a tanulmányaimat. De közben jött az, hogy ugye egyre sikeresebb voltam a különböző fitness versenyeken, és akkor nem szerettem volna Budapestet itthagyni,
Úgyhogy én itt a budapesti kampuszon diplomáztam, tehát egy amerikai diplomám van, egy amerikai kampuszról. Mi már közben beszélgettünk erről, hogy voltál kint Amerikában. Mm-hmm. Nyilván mindenkinek benne van az, hogy érdekli, hogy milyen kint, milyen a mentalitás, milyen az amerikai álom, és hogy téged ez miben vezérelt, vagy hogy nyilvánult meg? Na most ezt nem úgy kell elképzelni, hogy mondjuk felnőttként, vagy egyetemistaként én kimentem, és ott így kipróbáltam magam, egyáltalán nem. Középiskolás voltam, 16-17 éves, amikor rájöttem arra, hogy hiába van egy középfokú nyelvvizsgám, baromira semmit nem ér, mert amikor feljöttem Budapestre, és a Deákon a metró megkérdezte tőlem egy külföldi, hogy merre kell menni, teljes sokkot kaptam, és fogalmam nem volt, hogy mit válaszoljak neki. Olvastam a neten, hogy van ilyen, hogy középiskolásoknak cserediák program. Tudom neked, és akkor most én beszélek, addig figyelem, hogy hogy csinálom. Cserediák program. Cserediák program, és otthon ezt így felvezettem ugye a szüleimnek, hogy ilyen... Nektek is megmutatom, hogy ilyen kis vékonyakra kell, és akkor így. Először igen, és akkor így ilyen kis vékonyabb, ilyen, hát egy kicsit kisebb. Olajat fogunk használni egyébként. Lehet kókuszsírt is használni, valamint olívaolajat, én ezt a kettőt szoktam javasolni. Ez egy egészséges reformétkezésbe abszolút belefér, és az, hogy mennyi a mennyiség, hát én egy ilyen evőkanálnyit szoktam javasolni. Na és akkor most vissza Amerikához, tehát akkor otthon ugye felvezettem, hogy van ez a program. Természetesen apukám, hát én egyke vagyok, tehát nekem nincs testvérem, ő egyből azt mondta, hogy ez egy óriási nagy baromság, biztos, hogy nem, én nem fogok menni sehova. És akkor anyukám pedig érezte, hogy azért ez nem egy olyan rossz ötlet. Rábeszéltem őket erre a programra, egy német céggel szerződtünk le, és kikerültem Myrtle Beach-re, ami Dél-Karolinában van, ez... Florida felett van Georgia és Dél-Karolina, tehát a keleti parton ez egy tengerparti város, ahol egy több mint 5000 fős középiskolába kerültem be. 9-en voltunk cserediákok, nagyon élveztem, egy borzasztóan jó élmény volt, nagyon jó volt azt az iskolarendszert megtapasztalni, úgyhogy én úgy jöttem haza, hogy mint akit teljesen kicseréltek gondolkodásra. És azért politológia, mert ezt is sokan nem tudjátok, meg jog. Én egy nagyon kemény vonalas Békés Csabai gimnáziumba jártam, ami egy válogatott osztály volt. 15-en voltak emelt bioszosok, és 15-en voltunk emelt törisek. Minket külön felvételivel válogattak be. Mind a ketten két csoport ugye latint tanult, tehát az volt a kötelező választ, hogy tök sokat ért. Én is imádom, semmit nem ért. Nagyon-nagyon sok osztálytársam van, aki mondjuk Svájcban sebész, vagy Németországban orvos. A másik fele pedig ugye jogász, politológus, hadtörténész, történész, régész. Tehát, hogy ilyen irányra, és ezért volt a politológia, valamint ugye a jog. Tudtad hasznosítani azóta ezeket az ismereteket, hogy megbántad újra? Egyáltalán semmit nem bántam meg. Persze, otthon óriási krízis összejött, tehát, hogy leültettek a kanapére, akkor ilyen óriási pánik volt, hogy most mi lesz a szegény gyerekkel, Jézusom, miből fog megélni, Úristen, ők elképzelték, gondolom, hogy ugye saját irodám lesz, stb. És amikor én ezt bejelentettem 2015-ből, tudkó vagy nem, na hát akkor ők ott teljesen kétségbe voltak esve, és megkérdezték, hogy de akkor mit szeretnék csinálni. Hát mondom, ezt. De mit? Mondom, ezt az egész fitness-t. De mit? Hát mondom, azt még nem tudom, de majd kitalálom. Az a legszuperebb az egészben, hogy a szüleim pedig már mi máltak, és támogatnak, és segítenek, és ez így tök jól alakult. De pár évvel ezelőtt baromra nem tudtam volna megmondani, hogy mondjuk mi lesz, mit tudom én x év múlva. És azt mondod, hogyha valaki mondjuk arra adná a fejét, hogy ő egy vállalkozást akar felépíteni, és fel akar húzni egy brandet. Mit mondanál, mit tanácsolnál, hogy akkor nagyon sok energiát fektessen bele munkát, és egy idő után meg fog térülni, mint mondjuk a társadalmatban, vagy bizonyos adottságok nélkül, mint mondjuk egy versenyzésben a genetika, ez nem jöhet létre, vagy Magyarországon ez nagyon összetett, ez egy nagyon összetett dolog, tehát és akkor itt hozzátenném azt, hogy például rendszeresen tartok előadást fiatal vállalkozóknak. Csak várjatok meg közben! Elindítottam is. Lehet, hogy ezt a mozgó kamerával átalakítom. Tehát, hogy én rendszeresen tartok ugye fiatal vállalkozóknak különböző előadásokat, hiszen ez főleg Magyarországon nagyon-nagyon nehéz elindítani bármit is. És hogy miért? Mert iszonyatos tőke kell hozzá. Nem tudod, hogy ez mennyi profitot fog termelni, nem tudod, hogy meg lesz-e az a rés, az a szelet, amit te ebből az egész mondjuk fitnessiparból ki akarsz szakítani, hogy ez valóban be fog-e jönni,
és hogy valóban olyan dolgot fogsz megvalósítani, amiből mondjuk Magyarországon még nincsen. Figyeljetek, kellett a bizottság. Nagyon fontos, hogy döntsd el, hogy te mibe vagy hiteles, hiszen amiben hiteles vagy, azzal tudod megfogni majd a fogyasztókat. El kell döntened, hogy kik lesznek a te fogyasztóid, tehát azok a jelenlegi követőid, vagy új embereket szeretnél bevonzani. Kiket szeretnél bevonzani, mit szeretnél eladni. Tehát, hogy ez egy piackutatás, keresletkínálatnak így a megállapítása. Ez nagyon fel kell térképezni. Na ilyenkor, hogyha így van, én nem olajat szoktam aláni, hanem tök jó, hogy itt van víz, és akkor én nagyon kevés vizet szoktam így alátenni. Tehát azért, hogy ne égjen oda. Köszönöm egyébként, bocsánat mondanánk a nézőinknek, csak Bálint pont elmentél, hogy ebből a videóból egy 2-1 videó kerekedett ki közben, mert már vállalkozási tanácsadással is. Ja, igen, sokkal többet vágtunk össze, mindegyik többek belett. Mennyi kellett volna? Hát... Elfogy majd. Nagyon sokszor van az, hogy mondjuk olyan fiatal versenyzők vannak, akik úgy gondolják, hogy nekik a szelet ebből a fitness óriás tortából az az lesz, hogy ők személyi edzők lesznek, és hogy segíteni szeretnének az embereken. Ez mind nagyon szép és jó, ez egy tök jó történet, de annyi ilyen ember van, van és túl, annyi ilyen edző van, telített, igen. És olyan szinten, hogy én mindig azon gondolkoztam, hogy mivel tudsz újat adni az embereknek, aki oda akar menni hozzád edzeni. Szóval, hogy ilyenkor az van, hogy ha megnézzük Amerikát, ott is akkor tud valaki valami újat mutatni, vagy felmutatni, amikor kitalál valami újdonságot. Lehet ez a TRX, hogy ugye világszerte szétdobták, lehet ez ezek a mini bendek, lehet ez a crossfit, lehet ez bármilyen funkcionális, lehet ez valami street workout, na de itthon csak azért, mert akkor mi is edzéseket tartunk, és már van eredményünk, és jobbak leszünk, az lehet, hogy kevés. Legalábbis én mindig ezt mondtam. Volt benned kitörési vágy? Én nem kitörési vágynak mondanám ezt az egészet, hanem szimplán annak, hogy én, ahogy mondtam is az elején, hogy én mindig szerettem volna nyerni egy kupát. Tehát, hogy nekem ez mindig egy ilyen óriási nagy cél volt. Nem azért, mert önigazolás, nem azért, mert én be akartam valakinek bizonyítani, ez nekem egy gyerekkori kattanás volt. Ennyi. Tehát, hogy semmi több. Nekem ez egy cél volt. Mikor ez megtörtént, és ez sikerült, már akkor körvonalazódott az, hogy én nem szeretnék influencer lenni, mert az nekem egy picit olyan megfoghatatlan dolog még mindig, és nagyon féltem tőle, hogy ez a lufi bármikor ki tud pukkalni. Hiszen mi a garancia arra, hogy mondjuk amikor én 35 éves leszek, valaki még mindig velem akar bármit is reklámoztatni, miközben ott van az új generáció. Tehát ugye erre nem lehet alapozni. Tegyünk bele két kockát, hát hogy ti is megkóstoljátok. Jó? Legyen három. Legyen három. Hát ilyen nem lobogó, hanem ilyen pöfögő víz. Na és itt pedig látjátok, hogy így megpúltak teljesen a zöldségek. Ugye öntöttem el egy kis vizet, hogy ne égjen le. Jaj, ugye ahogy mondtam nektek, kétféle tejszínt hoztam, tényleg most már kettő meg mindentől függetlenül. Az egyik egy növényi, egy kókusz tejszín, de lehet rizs tejszín, zab tejszín, ki mit szeret. A másik pedig egy laktózmentes tejszín, úgyhogy bármelyiket beletehetjük. Egyébként is mindenkinek azt szoktam javasolni, hogy nagyon kevés tejterméket fogyasszon, hogyha diétáról van szó. Mert női szervezetet nagyon tudja vizesíteni minden tejtermék, de ha valaki nem tud valamiről lemondani, akkor meg laktózmentes szoktam javasolni, mert az már úgyis egy picit ez a feldolgozott állapotban lévő bármilyen termék, tehát kevesebb fog bejutni a szervezetébe, nem fog annyira felpüffedni, stb. Egyébként most milyen fázisban van, szoktál magadnak főzni? Mindig, vagy minden nap. Most veszük? Uh-huh. Ja, jó. Ja, akkor nem mondd el azt, hogy egyébként tiramisu az, ne, mindig az ebédet. Lehet egy személyes kérdés, nem? Gyereket szeretnél? Persze. Na, igen. Ugye vidéki család? Igen. Hát ugye nekem nem volt testvérem, de igen, szeretnék, és mindenféleképpen még 30 éves korom előtt, most leszek decemberben majd 28-ot. Igen, még szerintem megfúzom. Már kezdjük is ilyen semmi, hogy így megvan. Ja, akkor viszont lehet, hogy láthatunk még hús. Ja, azt én is néztem, hogy nem a hús, az nem lehet annyira sok. Van. Jó, én még egy témát mindenképp beszeretnék dobni. Akkor várhatod. Hát, jó. Valamilyen
fóbiád? Van-e? Minden olyan állat, amin nincsen szőr. Tehát a sikló, a kígyó, a hal, a különböző ilyen békafélék. Annyira félek tőlük, hogy úgy higgyétek el, hogy bármilyen vízben vagyunk, tehát lehet ez tó, lehet ez... Bálint is ugye, ez úgy, hogy vagyok ilyen. Lehet ez ugye, ott Békéscsabánál ugye a kettős körös van, lehet ez a Balaton, tehát én félek bemenni a Balatonba is, valahogy a tapintását annyira nem tud kisebbekre. Igen, én is. Figyeljétek itt, ezek a kis... Nem az, most vágtam. Ja, jó, bocsánat. Ők lesznek a... Vannak ilyen kis csinoskák, ilyenek, és utána egy fel-fel bukkannak ilyen gigantikus méretű, ilyen kanibálok is. Magamnak készítettem. Arra nem volt szó, tudod, hogy még vágunk hozzá. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok. Neked is külön köszönet jár, hogy eljöttél, Virág, és ennyi információval láttad el a nézőket, illetve minket. És főztél ránk. Így van. Ilyen masszív adagokat nézzétek az enyémet. Úgyhogy most szerintem korsoljuk meg, és akkor... Remélem ízleni fog, és kipróbáljátok majd ti is. Igen. A receptet meg átküldöm, és akkor ki tudjátok. Jó, a leírásban. Így van. És az elérhetőségek is hozzá egyébként. Sziasztok! Sziasztok!